Sziasztok! Én vagyok egy új Dokobokon lány. El szeretném kezdeni a sorozatot, de nem tudom, hogy miért váltanak tőlem szívesen ilyen Dokobokon napi vlogot, hogyha lehet ilyet mondani. Nem nagyon értek meg hozzá. Nem tudjuk. Az a lényeg, hogy egyébként én már régóta Dokobokon, de most rátaláltam arra, hogy hogyan tudnak valójában is nektek videózni. Nagyon kevés idő lesz, kb. Csak 2 perces. Vagy egy, de nagyon kevés lesz. Tudjátok, hogy kell hosszú videót csinálni, normál Dokobokon hosszú videót, akkor ezt írjátok már meg kommentbe. Mert el szeretném kezdeni. És hát tudjátok, hát befejeztem. Szóval, igen, az elég ciki, hogy nem tudom, de mindegy. Szóval írjátok meg azt is kommentben, hogy mit szeretnétek tenni látószólással, és hogy miért. Mondjuk ilyen vakáció, suli, betegség, szomorúság, szerelem, bánat, hát leégettek téged, vagy te szomorú, vagy menő, vagy bármi, akkor azt írjátok meg kommentbe, és remélem, hogy tetszett ez a videó. Ha igen, iratkozz fel, hogyha nem, akkor is. Sziasztok!